No, halló, úgy döntöttem, olyan dolgot csinálok, amit eddig sose. Csinálok egy tier listet az összes Silksong bossról. Nagyon szerettem a játékot, minden hibája ellenére. Így szeretnék egy kicsi extra efforttal hozzátenni ehhez a játékhoz, így főleg magamnak csinálom. De ha megnézed, akkor köszönöm szépen. A feltétel a következő, minden tírhek. S. Superboss, nincs vele semmi gond, szívesen újra harcolok majd vele a Pantheonba. Az A, ez egy jó boss, de valószínűleg valami visszatartja az attól, hogy S tier legyen. A B egyszer elmegy, semmi extra, ez a C közepes, semmi jó, semmi rossz. D inkább rossz, de még nem F kategória. Az F az Uber legalja, bárcsak törölnék a játékból. Akkor kezdjük is. Moss Mother, egyszerű B, egyszer elmegy. Ez a tutorial boss. Ha őt nem tudod legyőzni elsőre, akkor valószínűleg a játékban nem lesz jó élményed, mert ennél már csak rosszabb lesz. B mint Sanyi. Ő is egyszer elmegy, egy Moss Charger. Teljesen inoffenzív, de amúgy nem csinál sok mindent. Csak 2 sebezés, ebből akad nehézsége, mint sok másik bossból a játékba. Lac, vagy Lace, nem tudom, hogy kéne ejteni. Ő egy kis A-tier, ő az első igazán kihívásokkal teli boss a játékba. Ő a tipik rivális boss, akit többször viszont látunk, és egyre erősebbek leszünk mind ő, mind mi. Fort Chorus, nye, egy C. Nagyon szépen néz ki, de igazából teljesen felejthető. Kb. 2 dolgot csinál, lefele csap a karmaival, meg oldalasan alul is át kellett ugrani, meg néha meteoresőt csinál, de az olyan könnyű kikerülni, mint ott se lenne. Így szerintem egy jó kis C. Savage, Beastfly, ott az F mint fos, kurva tankos szarokat is idéz, 2 Divijettól, szar a runback hozzá, megérdemelt F kategória. Moving. Szerintem Moving egész jó kis early game boss. Semmi extra, de early game-re tökéletesen megfelel. Kicsit idegesítő, hogy ő is állandóan 2 damage-el. De a movesetével szerintem semmi gond nincsen. Sister Splinter. Nye. Létezik. Ez is idéz szarokat, de meg is öli őket neked, úgyhogy tök mindegy. Meg idegesítő, amikor lesztegeled és rád esik, és az is sebez 2-t. Ez is egy remek design. Skull Tyrant. Szerintem ő megérdemel egy kis B betűt. Amúgy Matt egyszerű, majdnem C szintű boss, de nem tudom, nekem úgy tetszik. Egyszer elmegy. Nem csinál semmit, charge feléd, néha dühöng egyet, és a plafonról kavicsokat dobál rád. Azt ennyi. Videó, abszolút S. Nagyon dinamikus harc, nagyon kaotikus, de mégis átlátható. Szuper gyors, fun moveset, nagyon jó megtanulni. Úgyhogy ez egy tökéletes Akt 1-es boss. Itt van, ez a tier is, itt van ez megint. Berakom ide, miért is ne. Phantom, szintén S. Jó kis Akt 1 záró boss, nagyon olyasmi, mint Lace, meg még sok más ilyen tűviselő. Nagyon jó ritmusa van a harcnak. Nagyon jól eltalálták a zenéjét is, úgyhogy ez egy tökéletes Akt 1 záró potenciálisan boss. Last Judge.
Az Jet csak azért mert hogyha normál úton mész hozzá, szóval még a Act 1-be, akkor a runback oda eléggé irritáló, de amúgy a boss maga az úgy semmi extra. Nagyon jó, van a movesetje, nagyon gyorsan kell rá reagálni, teljesen tanulható. A Magma Bell az megvéd a sok tüzes dupla sebzéses támadásától, hogyha nehézséget okoz, de amúgy teljesen egy okés bosszal runback-kel, úgyhogy csak egy albetű. Hook Dancer, egyértelműen a helyi Vantis Lord, jó ritmus, nem egy túl nehéz, amúgy szerintem sokkal könnyebb, mint ezek az összesek közül bármelyik. De nagyon erősen telegrafálják a móvjaikat. De attól függetlenül nagyon fun, jó a zene, jó a hangulat, mi más kell még. Még egy Savage Beast Fly, oda is mehetsz. Ez pedig Great Coach Flies. Ahogy ő mint egy mini boss szerintem tök jó. Nagyon egyszerű, ő is olyasmi, mint a Coach Dancer. Nagyon ketten vannak, jobbra, balra, fentről le jönnek feléd, elég egyértelműen megmutatják, hogy hol fognak jönni. Néha köpködnek egy tüskét, de 40 fokos szögbe pattog csak, úgyhogy elég könnyen ki lehet azokat is számítani. De szerintem csak azért mert a minibosszok közül ez a legjobb. Moss Mother 2. Azért 2, mert másodszorra harcolsz vele, és 2 is van a harc során. Utána legyen. Innentől már a 2-es bosszok jönnek, kb. Mindegy, hogy milyen sorrendben. Meg őket, mert mindegyik eléggé szépen érhető. Ez a Four Brothers, Orsini Smoke Chuck, Gauntlet harccal, rendkívül izgalmas, ahogy idézik a sok miniont, és ők is seveznek, és mindent csinálnak. Van 2 movie-juk, és azzal átszazzák, hogy ez a boss nehéz, hogy sokat idéznek. Még láva is van minden, úgyhogy ő szépen megy ide. De még nem olyan rossz, mint a Savage Beast Fly szerintem, mert azon a játéknak azon a pontján már könnyen meg lehet őket ölni. Ez a... Szerintem... Nem tudom ezt hogy hívják most. Kicsit most nem segített valamiért. Mindegy. Ugyanez a Coach Fly, csak ez a dühösebb verzió, aki visszatért, mert megölted a barátját. Igazából ő most sokkal dühösebb, sokkal gyorsabb. Van több támadása, ami abból áll, hogy kicsi ilyen fullófenyeket idéz, de azok egy támadás után el is tűnnek, így kell idézős bosszokat csinálni, menjenek el a francba ezek a rohadt idézések, és potenciálisan megölheted őket, vagy kikerülöd a támadásaikat, és többet nem zavarna. Broodmother, yeah. Ez képviseli a Simpsonnak a legrosszabb design elemét, hogy van egy gauntlet harc a boss előtt. Miért? Mindegy, tovább. Mr. Porszívó, nem tudom, hogy hívják mindjárt. The Unrivaled. Ő is ugyanaz, Gauntlet, Summonol, igazából csak a földön van és porszívózik, néha kiköpi rád a searching bókjait, és ennyit csinál ez a boss. Ja, még nem lehet rajta pogózni, mert sisak van a fején, úgyhogy rendkívül fun. Csak nem. Tobio, ő nagyon aranyos. Nem találtam túl nehéznek, pedig amúgy papíron annak kéne lennie, mert sok mindent dobál, sok mindent robbant, de mégis szerintem tök átlátható.
És ettől nagyon kis szuper boss lehet, egy kicsit grim vibe van, hogy ez a cirkusz, meg szórakoztatás. Szerintem simán megérdemli az estét. Igaz, hogy nekem nem okozott sok fájdalmat, de legyen ott. Father of Flame. Mi? Ez a boss létezik. Annyi a gimmickje, hogy pogóznod kell a kis karjain, miközben ő lő téged lassú tűzgolyókkal. Aztán amikor végeztél, a középső fejét kell ütögetni. Ami szintén csak 2 dolgot csinál, úgyhogy mieh. First Stinner, Easy S-tier. Gyakorlatilag csak egy videó 2.0, de a videó az alapból S-tier, úgyhogy a 2.0 verzió. Ezt a post, hogy is hívják? Groal the Great. Hát ő minden csak nem great, ő megy ide szépen az F-be, mert ez aztán literálisan fos, minden ez a peak rossz dizájnja a játéknak. Iszonyatosan a legrosszabb runback a játékba, főleg, hogyha nem fedezed fel a titkos padot. Gauntlet, summonol, 2 damage-el, egy repülő ellenfél. Fúj, felejtsük is el. Disgrace Chief Lugoli, konyhás néni, létezik. Semmi extra. Van előtte egy kicsi gauntlet harc, de igazából csak 2 együttéses mob, úgyhogy azt nem róvom fel rá. Ja, meg csinálja ezt a férges státusz effektet a húsgolyóival. Oké. Ez a Sentinel. Milyen Sentinel? Second Sentinel. Szerintem egy teljesen solid boss, igazából olyan, mint a Lace, meg az összes többi ilyen kardos ellenfél, de nem tűnik ki semmi extrába szerintem ahhoz, hogy estét érdemeljen. Aztán Akt 2 záróbosszai, Lace 2. Szerintem ő már megérdemli az estért, sokkal gyorsabb lett, ugyanaz a movesete, mint eddig, de nehezebb rá reagálni, sokkal dinamikusabb. De attól függetlenül semmi újdonság nincs benne. És Silk Mother olyan A meg B között vacilálok, mert amúgy B, mert megölöd 3 ütésből erősen túlozva, mert nagyon papír. Túl gyorsan meghal, szerintem kevés neki a 2 fázis, hogy potenciálisan egy főbossz. De mindegy, a játék így döntött, úgyhogy jelenlegi formájában inkább B, de hogy a movesete szerintem A. Csak annyira kevés HP-ja van. Gondolom azért, mert nem tudják, hogy mennyire fedezték fel a játékba, és nehéz volt beállítani. Beast egyszer elmegy, egészen egyedi boss. Ő se csinál sok minden, csak inkább ilyen environmental hazard, mint sem egy boss. De elmegy. Tormented Trubio, ő szerintem csak egy A. Ő egy ironikusan az a boss, aki felfejlesztve rosszabb lett. Nem tudom, az ami nincsen gondom, hogy most gyorsabb lett és többet támad máshogyan, nem. Az a baj vele, hogy egy ilyen lila, és egy lila háttérbe adták bele, és a lilákat robbant, és így alig lehet észrevenni, hogy éppen mit csinál, hol van, úgyhogy ez a vizuális szemhúgyadék az kicsit lerontja, de attól függetlenül még mindig nagyon jó. Pénztág,
létezik. Igazából ő csak annyit csinál, hogy elfut előled, és közben frisbee-ket dobál rád. Ennyit csinál. Egy move-ja van. Következő is. Clover Dancers, egyértelmű. 2.0 Cock Dancer. Sokkal gyorsabb, mások a move-jai. Ha a Cock Dancer egy estér, akkor egyértelműen ő is az, mert csak jobb verziója. Ugye, most leszem bajba. Ezeknek a bosszoknak a nagy részére nem is emlékszem, hogy hívják. Trust King Khan. D. Mert egy gauntlet fight, ő maga amúgy csak izéket idéz, fagyis törcséreket, amivel meg akar téged szurkálni, de teljesen inoffenzív, csak annyi, hogy van előtte egy gauntlet, plusz ahogy hozzáér, még 3 másik gauntletet is le kell győzni egymás után. Utána már egy sorkatot nyit, de attól függetlenül a 4. gauntletet nem ússzuk meg. Olyan irritáló, de maga a boss moveset az max egyszerű ahhoz képest, hogy egy 3 ilyen Dreamer-szerű bossa. Szerintem nem túl jó. Pinmaster, F mint fos. Ez is nem kell neki idéznie ahhoz, hogy rossz legyen. Elmehet a fenébe, állandóan teleportál, repül, dobál téged, alig lehet hozzáérni. Ahhoz képest, hogy Pinmaster nem sokat pinál, csak dobál téged messziről. Graffather. Mondjuk ez a boss inkább csak egy gauntlet. De mint gauntlet szerintem teljesen inoffenzív. Nem éreztem különösebben frusztráltabbnak, mint az összes többi gauntletet. Szerintem ennél a bossnál valahogy ezt viszonylag jól megcsinálták. Attól függetlenül nem túl jó. Scarsinger, ez is így S és A között táncol. Mert ő maga S, de előtte még van egy idegesítő gauntlet, amit meg kell győzni. Úgyhogy sajnálatos módon Scarsinger csak A. Singer. Set. Nem tudok róla mit mondani, ez létezik. Los Garmond. Nagyon szomorú fight, meghalt az egyik legjobb barátunk. Attól függetlenül ő csak létezik, mint harc. Ja, itt volt a porszívó, azt hittem nincs benne a listába. Kétszer is odarakom, de amúgy csak egy van belőle, csak azt hittem, hogy a lista kihagyta, mert például a Lost Father-t az kihagyta. Ez a Wolverine egyszer elmegy, egy Umu 2.0, semmi extra, de legalább egy éni, ami kevés bosszról mondható el a játékban. Gurd Outcast, ő csak egy dolgot tud, dobálni shurikeneket. Bedobál, olyan, mint a Hornet az eredeti játékban, shurikeneket dobál, ami Ariadinájéként működik, de hogyha ignorálod őket és csapkodod, akkor igazából nem csinál semmit. Elég uncsi ahhoz képest, hogy a 3 bosszok eléggé furák ilyen szempontból, hogy úgy elég gagyik. Kivéve a Scarsinger, az tökéletes. Ez a plazmafoidát, Jani, de igazából az a gimmickje, hogy kapsz egy quest itemet és használod rajta 3-szor. Ha pedig misszelted a questet, akkor nagyon gyorsan kell ütni, mert amúgy HP-t regenerál. Mik vannak még? Nillit.
egyszer elmegy, és egy borderline gimmick boss, igazából csak pogózni kell rajta, és nem tud mit csinálni veled. Csinál egy nagy overrobbanást, amit én speciál állandóan felréztem. Úgyhogy ez szuper könnyen lement elsőre, de igazán éreztem, hogy Watcher of the Edge, ez minek létezik, csak egy alapkatona gyorsabb lett. Nem tudom, nem ad semmit, nem őriz semmit, ad egy mementót, nem tudom minek, de ez nem tudom miért létezik ez a boss, csak úgy ott van. Aztán végül a True Final Boss, Lace megint, mert megint 3-szor van Lace, miért ne? Csak most elveszett. Legyen egy jó indulatú estél, mert ő is rohadt idegesítő azzal a szempontból, hogy fekete cuccokat idéz, és ezeket a fekete cuccokba ő is fekete, úgyhogy néha amikor beléjük áll, akkor nehéz megmondani, hogy éppen most mit akar csinálni. De attól függetlenül maga a harc olyan, mint az előző, csak több feketével és több bizéval, Ariadinájallal. Mondom, tetszett a fight nagyon, csak tényleg néha egy kicsit idegesítő volt. Szóval a papíron ez lenne az összes Silksong Boss. Egész balanszolt lett a lista most, hogy így ránézek. Összességében szerintem ebben a játékban inkább voltak jó bosszok, mint rosszak. Minden, ami B felett van, azt mondom, hogy az jó. C, mi, D pedig D-től meg leginkább csak bárcsak ne léteznének, nagyon ilyen filler contentek. Látszik is, hogy a nagy részük csak egy mellékbossz. A főbosszok szerencsére nagy része jól sikerült, kivéve ez a, mit tudom én, kicsit az aréna harcos valaki, akinek kellett a szíve. Na, ez lenne szerintem a én kis tírlistám. Aki nem ért egyet, a kommentekbe leírhatja, hiszen mindenki tudja, hogy az interneten a véleményed az rossz. És a tiéd is, hogyha leírod, szóval ez a 22-es csapdája, hogyha leírod, úgyhogy ne írj semmit.